Na, ebben a videóban most meglátjátok, hogy mi van a hátam mögött, tehát hogy milyen bakik készülnek. Hogy miért nem szívott ki a retkes, büdös kurva anyát seggéből azt a langyos véres gecit, amit reggel azzal a szőrös, lankat, véreres, picsányi túrós fasztal seggéből azt a langyos véres gecit. De hát skacok, az a baj, hogy ennyi videót találtam, amiben baki van. Lehet még több is, de azt most nem tudom megkeresni, mert valamiért nem tudom, hogy hol van. Úgyhogy köszönöm szépen, hogyha megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, nyomjatok rá egy lájkot, ja, és ne felejtsétek, szóval ne felejtsetek feliratkozni, és további szép napot nektek. Csumi!